receptkönyvből néztem ki. Gasztropercek. Mogyorós rántotta. Most kiveszed belőle? Igen, Hogy mogyorós? Az igen. Jó. Na. Jó reggelt, Tbilisi. Grúz időjárás az egyelőre nincs velünk. Hát folyamatosan esik. Kint a hegyekben is rossz idő volt. Ott azért nagyjából megúsztuk. Igen, nagyon szarráztunk. De egyébként Tbilisi szerintem szép. Szóval olyan kicsit olyan nyugatiasabb talán, mint Jereván. Itt vagyunk a Szabadságtéren. És megyünk. Nem pontosan tudjuk, hogy hova, de megnézzük a várost. Ott van a grúz H&M. H&M. Megyünk a Tbilisi kormányablakba. Hát esetleg ide akarnánk költözni, és akkor kell papírokat intézni. De amúgy arra menő. Hát nem tudom, itt magyarázta a nő, hogy egy céget nyitunk Grúziában, akkor segítenek. Hát mondom, milyen céget nyissunk? Nem tudom, esetleg, hogyha van bárkinek ötlete a kommentekben, várjuk, hogy milyen céget nyissunk Grúziában. Utazási iroda. Peti kapott 2 pávát. és most akarják, hogy kifizesse. De szerintem nincs pénze. De megy már oda. Na, Peti páváskodott egyet. Na mi van? Mi van? Ja? Ja? Mert azt hitted, hogy csak úgy fotózkodni akarna? Nem, tudtam én, de hát baszki nincsen pénzem, és én ezt mondtam előre. Bacsa meg becsajozik. És itt van a Raki Park, vagy valami ilyesmi volt a neve, most hirtelen nem jut eszembe. Rally? Nem Rally, de valami ilyesmi. Rike Park, itt van a Rike Park. Hát egy Európa térképet láthatunk, amin Grúzia is rajta van, ezzel is azt a szándékát kifejezve, hogy ő Európához tartozik. De a többi, tehát hogy éppen pont odáig, tehát hogy pont még Grúzia az még Európa, de mondjuk itt Törökország, meg nem tudom, Örményország, meg ezek, azok már lehet, hogy csak leesett, nem? Lehet. Letörték. Ja, véletlen lejött. Az lenne vicces, Oroszországot kivágják. Igen, hát azon sem nagyon lepődnék ott meg. lenne egy lyuk. Na, mit teszünk, Ákos? Barackot. Hát legyél nevőre. Ez oroszul van, és rubálba írja ki. Tehát a másik oldalon szállunk ki. Ja, akkor itt kell kiszállni. Ja. Hát ez menő volt. Isten hozott titeket Budapesten. Meséld el, hogy mit látunk. Hát most vagyunk bent hát nem tudom, ez a Budai vár.
A Budai Várban vagyunk. Ott látható a Duna. Kla. Ott látható Óbuda, az a hosszú panel rengeteg, az ott a faluház. Azt mondta, a Flórián tér. Ott látható kicsit távolabb a Szent István bazilika. Itt van a Városliget, közvetlenül a Dunaparton. Ott van benne az a ballon. Így van ott a ballon is. Nem, de ott a Moltorony, igen. Az a második Gellért hegy. Nem, az a mi a János, vagy a Normafa. Normafa. Nem tudom, hogy ide föl lehet jönni. Ja, valószínű nem. Le van zárva. Onnan föntről biztos jó a kilátás, de mindegy. Hey, kucsmók! Itt nem sétálhatsz. Ja, nem tud elolvasni. Lehet, hogy ez egy örmény kutya. Örményországban is elég sok kóbor kutya volt, meg itt is. Meg vannak jelölve. Azt a... És komolyan végig megyünk a legturistásabb részeken, itt Tbilisiben. Nagyon úgy érzem magam, mint valami ilyen német nyugdíjas. Hát most ide megint nem tudom, hogy amúgy beszabad-e jönni. De... majd csak kiküldenek. Igen, ez 10. Veszünk egyet? Igen, vegyünk már egyet. This one Wari. No, this one. Hát ez ilyen turistáknak szóló hely, de amúgy nem drága. Most 10 lari, az mennyi? 4 euró. 1300 forint. Azt hiszem, megtaláltuk a Gosdut. Voltunk a vásárcsarnokban is, Fővám téren, és egy kicsi ugrás 6. kerületbe. Vettünk kvaszt, ami igazából, hát ha jól tudom, akkor így a Szovjetuniónak a nemzeti itala. Alkoholmentes. Lehetne még egy ilyen, vagy egy ilyen nagyobb, valami nagyobbat. Akkor legyen egy ilyen, meg ez legyen még. És akkor 3 különböző fajta. Nem látszik, de ez egy ilyen kör alakú kemence, aminek az aljában raknak tüzet, és a szélére ragaszgatják rá a kenyereket. És úgy sül meg. Az milyen menünél? Az, hogy esik szét. Nincs belefért. Most megint nem tudom, hogy le lehet-e jönni, valami ki volt írva grúzul, de nem tudom. Nézzük meg. Nincs itt senki. De hát nincs zárva. Egy rohadt nagy üres terem. Itt a zászló menőbben néz neki, hogyha fújná egy kicsit a szél. És megfújta a szél. Hát jó, de azért Szabadra. egy nagyon picit fúj oda, hát ha. Szépen egy játszom. Ja. Ilyen dugó van a metróhoz.
szakad az eső továbbra is, de megyünk strandolni. Hát ez egy kicsit furcsán hangozhat, de ugye Tbilisi híres a kénes gyógyfürdőiről, és most mi azt fogjuk kipróbálni. Itt a teteje a fürdőnek. És... De hol lehetett itt be? Biztos, hogy erre? Erre? Ja, jó. Hello, two tickets? Public? Yes. Yes. Tickets 20 lari. Okay. Hát ezt kár, hogy nem tudtam levideózni. Milyen volt? Jó volt egyébként, nagyon új élmény, az biztos. De a víz, az kurva meleg volt, főleg a medence. A zuhanyzás része az jó volt. Ja, meg én azt hittem, hogy több medence lesz. Hogy nem ilyen ilyen zuhanyzós lesz, hanem hogy nem is tudjuk. Hát én is egy kicsit másra számítottam. Hát alapból nem gondoltam egyrészt arra, hogy egyszer csak valaki elkezd valami muszlim imát énekelni. Másrésztről nem gondoltam, hogy ránk fognak kiabálni, hogy vetkőzzünk le. Tehát... Jó, csak rád kiabáltak, rajtam már nem volt. mert én fürdőgatyában akartam bemenni a medencébe, de azt nem szabad, mint kiderült. Ez egy különleges élmény volt, mondjuk azt. Az biztos. Most pedig megyünk inni. Vengria. Hungary. Da. You too have good bucks, huh? Good, da. Good. Yeah. It's my dream visit to Budapest one day. Go. Yeah, From why Kutaisi is cheap. not? I have to go, yeah. Yeah. Hát azt nem tudom, hogy hol vagyunk, de itt még egész disznót is lehetne kérni, egy malacot. Lehet, hogy megtaláltuk a Tbilisi Jolit. Kazbegi. Na hát akkor valaki tud grúzul. Szóval itt van a Kazbegi sör, és azért a biztonság kedvéért kértünk hozzá egy csacsát. Még kiderült, hogy a néni, ő főzi. Legalábbis azt mondta. Ez az. Na ez nem olyan, mint az eddigi csacsák. Az eddigi csacsák azok Lágyak volt. lájtos pálinkák voltak inkább. Ez egy rendes pálinka. Tehát Meg ez rendes feles. Ez egy rendes házipál lesz. Meg egy rendes feles, igen. No problem. Váróterem per mozi. Parkettával elég, hát igen, ez a tipikus. Hát de hogyha átutaztunk rajta, akkor ott voltunk, nem? De akkor olyat is lehet mondani, hogy átutaztam? Hát az ha megálltunk. Jó, mondjuk repülőn szerintem az úgy nem ér, hogy igen. repültünk Bukarestre lett, vagy nem tudom. Isztambul. Jó reggelt! Utolsó nap Tbilisiben. Szép innen a hegyről a kilátás. Nem tudom, hogy mit fogunk még itt csinálni, de aztán meg megyünk Kutaisiba, ami Grúzia második legnagyobb városa, ha jól tudom. Nem találtam olyan barackot, ami szép, de nem akarom elszomorítani a többieket, mert elküldtek barackot, így keresek tovább. Ez még van lesz. Шовно тучев și dar pic hamura Asfalt este pe pat cum piric gamura Hai
Szóval leszálltunk a buszról Kutaisi elővárosában, és most itt a Gastrobár újabb részében a grúz kólát fogjuk kóstolni. Hát ja, meg a ilyen freeway-re hasonló. Freeway-kóla. Ja. Kutaisiben vagyunk. Az ott az opera, ez meg hát szerintem a főtér, nem? És így egy-egy megy. Ja igen, hát egy-egy. Jó, hogy ez működik. Azt hittem nem? Én is azt hittem. Hát a mivel van? Hoppá. Hoppá. Párizs. Ez ugyanígy néz ki. Szerintem legalább 50 éve. Szerintetek hány éves lehet ez? Föl se újították. Menjünk már. Where can we buy ticket? The cash. And how much is the ticket? 2 lari. Na Peti, húzd be a biztonsági láncot, mert különben ki fogunk esni. De nem bírtad! Peti, ez veszélyes. Mert amúgy meg tök biztonságos. Ez konkrétan így mozog. Jó voltam. Szerintem nagyon menő volt. Biztonságos volt. Hát de nem, mert Peti nem tudta behúzni ezért láncot. De amúgy azt leszámítva nagyon, hát most nézd meg. Mi ez a szag? Ezt a büdös, mindjárt fel fog gyulladni. Na menjünk. Nem, de hát ez tényleg érdekes, hogy így Igen. fönt is van keverve fegyverekkel. Meg. Igen. Már annyira fáradtak vagyunk, hogy 2 sörtől és nem tudom, Ez a 5. csacsa. 5. csacsa? Hát igen, fönt is ittunk, ott a hely, amikor megérkeztünk. Szálláson is ittunk, itt a kajánál is ittunk. 1 vagy 2? Akkor lehet, hogy... Kutaisinek a testvérvárosa Szombathely, ami nem is csodálok. Mind a 2 helyen azt tapasztaltuk, hogy kocsmát azt így nagyítóval kell keresni. Gondolom ez volt a kritérium. Na, a Portugália valahogy kicsit sánti. Grúzia játsza a foci U21-es EB nyitó meccsét most, ami Grúziában van. Csak Tbilisiben van ez a meccs, amúgy tök kimentünk volna rá, és mi meg ugye Kutaisiben vagyunk, de most nézzük a tévében a Barca kocsmában, az a neve a kocsmának, hogy Barca. És ott a gól. Nézzétek. Miért lökött rajta? Az komoly, tesóm. Ja, tequila. Hát, hogy először... De van az a fűszersor. Fűszersort le kéne nyalni, aztán utána meginni, és utána beleharapni egyet az uborkába. Szóval kaptunk hozzá uborkát. Valamiért. Gamardos. Gamardos. Egészség. Forogdul hajnás. Csak a sör nélkül. Aha, most már értem. Ennyi volt az utazás. Hát, mi az, hogy ennyi volt? Hát
annyi minden történt. Komolyan. Pont azt beszéltük, hogy ezt igazából nem lehet elmesélni. Ezért próbáltuk csinálni ezt a vlogot, hogy hát, ha így könnyebb. És reméljük, hogy sikerül valamennyire. Szóval ez volt Örményország és Grúzia. Nekem nagyon tetszett. Neked? Nekem is nagyon tetszett, kicsit fárasztó volt, de megérte egyébként eljönni. Mindenkinek ajánlom mind a két ország. És milyen tippeid vannak, hogyha valaki eljön? Tanulj meg oroszul, tanulj meg jól mutogatni, és értsd meg az embereket. Szóval igen, nagyon jó hely, ajánlani tudom. Approved.